Szervusztok! Szloboda Ágnes vagyok, és az előző videóm kapcsán megkértek egy páran, hogy nagyon szépen megköszönik, hogy erőt adtam nekik, és próbáltam nekik segíteni, ugye, hogy az ember legyen kitartó, mivel az életben ez egy nagyon-nagyon nagy dolog. Ezért is mondom, hogy próbáljunk egymásra odafigyelni, próbáljunk egymásnak segíteni, hiszen ez a mai világ, ez egy nagyon nehéz világ. Természetesen sokkal jobb úgy, hogyha egymásnak segítünk, egymásra figyelünk, és próbálunk egy kicsit mosolyogni. Ebben a világban egy pici mosoly nagyon sokat számít, ugyanis egy rohanó világban élünk, ahol nem foglalkozunk egymással. Mindenki el van a saját gondjával, bajával foglalva, és tényleg nem törődünk egymással. Ezért kéne egy picit figyelnünk egymásra, és higgyétek el, sokkal másabb lenne a világ. Jó lenne, hogyha egy kicsit mindenki, aki családban is, otthon, hazaérünk, beszélgetünk, elmondjuk a problémánkat. Ez nagyon sokat számít, ugyanis a mindennapi stressz, ez a betegségek alapja. Minden betegség a stressz alapja. Sajnos ezt nehéz kiküszöbölni, de minden idővel megy. És higgyétek el, küzdeni minden embernek kell. Mert csak úgy tudunk az egyik gondból átmenni a másikba, hogy küzdeni, feladni nem szabad. Nagyon nehéz. Tudom, nagyon sok mindenem mentem át én is. Több mint 20 éve anyukámnak agyműtétje volt, és utána ő fokozatosan, hol ilyen műtét, hol olyan műtét. Én Budapest, ők vidék. Én sajnos mindig ingáztam, sajnos örülök, hogy tudtam menni, és örülök, hogy most is ott lehetek mellettük, holott nagyon nehéz volt ez a 20 év, amit végigcsináltam, kórházba le apukámat vinni, vissza, 12 órázni, éjjel, nappal, gyerek, háztartás és minden, de mindent végig tud csinálni az ember, kitartás, és mindenkinek mondom, gyerekek, higgyétek el, egy-két jó szó, egy-két mosoly, ha az ember egy kicsit foglalkozik a másikkal, mindjárt más kedve van a másiknak, a másik ember úgy érzi, hogy jobb a napja, minden fog sikerülni, és kellemesebb, nem jobb így egy picit élni. Figyeljünk egy kicsit egymásra. Én is figyelek rátok, és szeretlek benneteket. És puszi mindenkinek. Sziasztok!